fiú liba az a búnár, jó? A fiú libát azt mondjuk a búnának, ez a búnár elveszett és elvegyük, keresünk még egyszer. Még szerencsé, hogy túlról tudod, van segítség, jó? Figyeljetek, agunárom rajta, agunárom elveszett, keresésére megyek. Úgy folytatjuk, hogy nincsen annak más jegye, szárnya, farka, fekete. Mondjuk el együtt rajta, nincsen annak más jegye, szárnya, farka, fekete. Tudjátok, hogy mi az, hogy egy bunának mondjuk van jegye? Milyen jegye ez? Sztóljegye, tökéletes. Ismertető jegyek. A jegy, ha valakinek van jegye, azon kívül, hogy lehet vele utazni, ez egy más dolog, azt is jelenti, hogy van valami különleges tulajdonsága. Például, hogyha ismersz mondjuk az óvodába egy kisfiút, vagy egy kislányt, akinek mondjuk a fülcimpáján van egy anyajegy, olyan csak neki van, innen meg lehet ismerni, ez az ismertető jegyek. Ennek a bunának, akiről most énekelünk, az az ismertető. Keresésére megyek. Keresésére megyek. Nincsen annak más jegye, nincsen annak más jegye, szárnya, farka, fekete. Na, a zenekar egyszer eljátsza a dallamát, utána pedig elénekeljük a zenekarral együtt. Mehet a muzsika! Mehet! Nincsen annak más jegye, Szárnya, farka, fekete! szárnya, farka, fekete, és mindig nincsen annak más jegye, szárnya, farka, fekete, Abunárom elveszett! a bunárom Keresésére megyek! keresésére megy, Annak más jegye! nincsen annak más jegye, Szárnya, farka, fekete! szárnya, farka, fekete, nincsen annak más jegye, szárnya, farka, Hogy csak a felnőttek a szülők kórusa, adunárom!